Karácsonykor nem csupán a régi idők emlékét idézzük fel, hanem az elmúlt év történéseit is. Pontosan erre került sor, itt az ünnepi díszbe öltöztetett Prímás palotában, ahol Erdő Péter bíboros úr adott a kardinális csatornának karácsonyi interjút. Beszélgetést hallhatnak a múltról, a bátorságról, a hitről, a reményről és a kis Jézus születésének az üzenetéről. Fogadják sok szeretettel! Amikor díszítettük a munkatársakkal a karácsonyfát itt a Prímás palotában, akkor én megjegyeztem, hogy ilyenkor mindig feljönnek bennem a régi idők emlékei, és van bennem egy fájdalmas érzés, hogy azokra a szeretteimre gondolok, akik már nem lehetnek mellettem. És bíboros úr erre azt válaszolta, hogy rendben van ez így, de lehet értük imádkozni. Bíboros úr, kire gondol Szenteste? Hát először is gyerekkoromban, karácsonykor kikáltak ott a fa alatt. Ott voltak a szüleim, ott voltak a nagyszüleim, ikertestvérem természetesen szintén ott volt, ők már nincsenek köztünk, de rájuk mindig emlékezem karácsony este természetesen. Imádkozom értük, és azt gondolom, hogy ők is valamiképpen velünk ünnepelnek. De ez az egyháznak ősi meggyőződése. Hát a legkorábbi századoktól a Szentmisében élőkért és holtakért imádkoztunk, és egyben a szenteket is megemlítettük. Tehát az egyház teljessége élő közösséget alkot. Ennek egy leképezése, egy kis szelete az, hogy a család élő és meghalt tagjai ilyenkor a karácsonyfa alatt közösségben vannak egymással. Minden gyermek születése, minden új élet reménységet hordoz magában. A kis Jézus születése a reménységen túl mit tud nekünk adni? Hát először is mindent. Természetesen Isten önmagát ajándékozta az emberiségnek, szolidaritást vállalt az emberiséggel. De ha meggondoljuk, éppen a kis Jézus születése teszi a karácsonyt a közösség ünnepévé. Hogy is van ez? Betlehemben született egy számkivetett családnak a gyermekeként, akik még a szálláson se kaptak helyet, hanem az istállóba kellett meghúzódniuk. És mégis az ő születéséről jövendőlte Izaiás próféta, hogy velünk az Isten, és ezt énekli a keleti egyház mind a mai napig karácsonykor, hogy velünk az Isten, értsétek meg nemzetek, és térjetek meg, mert velünk az Isten. Tehát nem lehetünk egyedül, mert Isten közösségben van velünk. És ettől az egész emberiségnek a helyzete válik másmilyenné. Úgyhogy az, amit átélünk a karácsonyfa alatt, vagy akár egy jó karácsonyi szentmisében, a közösségnek az érzése, az nem egy csalóka hangulat, hanem az az emberiség állapotának a lényege. Csak ilyenkor ünnepélyesen megérezzük jobban, mint a hétköznapokban. Tehát mindig karácsony van, ilyen szempontból mindig eljön közénk az Isten, aki azt akarja, hogy az ő családja legyünk. Bíboros úr többször felidézte nekünk, hogy amikor gyerek volt, és ott a családi körben ünnepelték a karácsony, körbeállták a fát, együtt énekeltek, imádkoztak, és hogy az édesapja volt az, aki hálát adott azért az évért. Milyen emlékeket őriz, karácsonyi szép emlékeket abból az időből? Hát abból az időből rengeteget természetesen. Az, hogy tudtunk együtt imádkozni, énekelni, azt, hogy első áldozó korunk után már részt vehettünk azért a karácsonyfának a földíszítésében is. Szóval sok minden, ami az apróbb szépségekre vonatkozik, de aztán azt is, hogy mi magunk is megfogalmaztuk magunknak, hogy mit köszönünk meg a kis Jézusnak, illetve, hogy mit szeretnénk ajándékozni neki. Mert az mindig hozzátartozott az adventi előkészülethez. Ezért csináltuk a szőnyeget, a kisinget, hogy ott valamiféle jó cselekedetet, segítést, imádságot följegyezzünk rajta, és aztán azt tegyük a fa alá, a kis Jézus jászola elé vagy mellé, hogy ne fázzon. Ez volt a jelszó annak idején. Úgyhogy próbáltunk neki ajándékot adni, és tudtuk, hogy minden, amit pedig mi kapunk szépet, jót az életben, az az ő ajándéka. Szóval ez egy olyan hangulat,
ami megint csak a valóságnak a mélyét tárja föl. Tehát nem valami csalóka jó kedv egy pillanatra vagy egy estére, hanem éppen ez az ünnepnek a lényege, hogy elmond valamit a valóságról, amire hétköznap nem figyelünk annyira, de ami nagyon lényeges. Tehát a legkedvesebb emlékeim ezek voltak. Az édesapja hálát adott az elmúlt évért, felidézték az emlékeket, tegyük most ezt mi is. Mi történt 2023-ban? Melyik bíboros úrnak a legkedvesebb emléke? Ja, hát ez is egy eléggé gazdag esztendő volt, sokféle élménnyel, programmal, ajándékkal. A legkiemelkedőbb talán Ferenc pápa magyarországi látogatása volt, ahol valóban úgy éreztük, hogy egységben van az egyház, egységben van az ország, a kossuth-téri Szentmisén ténylegesen megláttuk a pápa személyében Péter utódát, Krisztus helytartóját, és mindannyian az eukarisztikus áldozatban valamiképpen hozzákapcsolódtunk. Tehát ez egy felejthetetlen élmény, de ezt a Szent Atya is őrzi a szívében, mert megérezte azt, hogy itt őt szeretet veszi körül. Egyébként a programok gazdagok voltak, hozzátartozott szervesen, ugye a vak gyerekek otthonának a meglátogatása, a szegényekkel, menekültekkel való találkozás a rózsák terén, vagy például a papsággal, a szerzetesekkel, a püspökökkel való találkozás a bazilikában, és a tudományvilágával való találkozás a Pázmány Péter Katolikus Egyetemen. Az is egy olyan pápai beszéd és egy olyan találkozás volt, amire sokáig fogunk emlékezni. De hát azért a legtöbben mégiscsak azt hiszem, azt elevenítik fel, amikor az ifjúsággal találkozott. A Papp László sportarénában ő maga is valószínűleg csodálkozott, hogy mennyire teli van az aréna, és milyen egyértelmű lelkesedés fogadja. Tehát nem véletlen, hogy azok a tanúságtételek, amik ott elhangzottak, az ő részéről is egyfajta választ váltottak ki, vagy provokáltak, úgyhogy kapcsolat jött létre a Szent Atya és a mondjuk így a résztvevő közösség között. Egyébként ott a Papp László arénában nem egészen egy óra volt a Szent Atya jelenléte, de a fiatalok szerte az országból nem csak azért jöttek oda, hogy ezt a nagyszerű programot átélhessék, hanem közös imádság, szentségimádás is volt még, tehát tudtuk azt, hogy kihöz kapcsol bennünket maga az egyház is, és az egyház szolgálat tevői élükön a római pápával. Ez az, amire Szent János apostol első levele céloz, hogy a mi közösségünk, az közösség az atyával és a fiúval, Jézus Krisztussal. Azt mondják, hogy vannak dolgok, amik csak egyszeriek és megismételhetetlenek. 2021-ben már járt nálunk Ferenc pápa az eukarisztikus kongresszusnak a záromiséjén. Mit gondol bíboros úr, hogy rövid két év elteltével, hogy a Szent Atya visszatért, miért volt az, hogy ugyanolyan tömeg fogadta mindenhol, és nem mondták azt, hogy már láttuk két éve a Szent Atyát, nem jövünk el? Hát annak a sajátos helyzet az oka. Tehát amikor ő 2021-ben ideérkezett, egy nemzetközi rendezvényre jött, nagyon rövid volt az ideje Magyarországon, és akkor sokan hiányolták is, hogy másút több napos lelkipásztori látogatást tesz, Magyarországra meg csak egy fél napja jut. Tehát maradt egy hiányérzet. De ez a hiányérzet a Szent Atya szívében is megvolt, ezért mondta azt Szlovákiából Rómába utazva, hogy Magyarországra szeretne visszajönni. Úgyhogy igazán hiánypótló volt a találkozás, és fontos volt az, hogy különböző közösségek, az ország különböző részéről érkező zarándokok találkozhattak vele. Azt szokták mondani rossz nyelvek, ugye, hogy az egyház öregszik, hogy az egyház az egyre idősebb. 1991-ben volt itt Szent II. János Pál pápa, akkor voltam 15 éves, és emlékszem, hogy ott a sportcsarnokban rengeteg fiatal, ahogy lelkesedett a Szent Atyáért. És most ebben az évben ugyanezt élhettem meg, természetesen már nem 15 éves létemre, hogy a fiataloknak a lelkesedése és a rajongás, a szeretet a Szent Atya iránt nem változott. Akkor mégsem öregszik az egyház? Második János Pál pápa mondta, hogy az egyház él, az egyház fiatal.
mindig fiatal. Azért fiatal, mert tud mindig újat mondani, nem mindig mást, mindig ugyanaz, de az mindig új. Mert Isten az időn túl van, ő mindig újdonsága számunkra, ugyanakkor ő az ős öreg, akiről a Jelenések könyve beszél. Tehát egyszerre a világtörténelem előtti öröklétnek a tapasztalata, neki nincs szüksége tapasztalatra, hiszen ő maga a mindentudás, és a pillanat aktualitása, amiben épp a karácsony titka alapján a megtestesülés révén különösen is részt vesz. Tehát egyszerre ősöreg és egyszerre fiatal, és ebben részesedik az egyház, az ő közössége. Na most azt, hogy a fiatalok ezt megérzik. Ugye a fiatal embernek szüksége van arra, hogy a saját életét elhelyezze a világban. Vagy tudatos reflexióval, vagy anélkül, csak sodródva, pillanatnyi benyomások alapján. De ezekről a pillanatnyi élményekről aztán hamar kiderül, hogy önmagukban kevesek. És akkor szükség van arra, hogy fölemelje az ember a fejét, és távolabbra nézzen. Említettük Ferenc pápát és Szent II. János Pál pápát, akkor meg kell említsük 2023-ban 16. Benedek pápa halálát is. Ugye december 31-ével így zártuk az évet, hogy meghalt. Bíboros úr mit gondol, hogy mekkora űrt hagyott ő maga után? Hát először is ő egy nagyon nagy teológus volt, és mint ilyen lett Szent Péter utóda, tehát már világhírű teológusként lett pápa. Mégis a tanítását érdemes figyelni, azt a szerves egységet is, ami a pápává választása előtti írásai és a pápai tanítása között fennáll. Nagyon fontos dolog az, hogy milyen jelmondatot választott magának. Cooperatores veritatis, az igazság munkatársai. Tehát manapság nem nagyon divat igazságról beszélni. Mindenféle érzelmekről igen, holott a hitünknek igazsága is van. Nem csak vigasztaló, nem csak szép, hanem igaz is. Ezt ne felejtsük el, mert vannak igenis reális észérvek, amelyek alátámasztják ennek a hitnek az igazságát. És a valóság az, amire szükségünk van. Tehát a reményünk is, és ő írt gyönyörű enciklikát a reményről, a Spe Salvit, szóval a reményünk is a valóságon alapul. Tehát nem valamiféle mesén, vagy valamilyen mítoszon, hanem azon, hogy Krisztus föltámadt. És ez egy valódi tény. Na most mi keresztények egészen különleges dolgokban hiszünk. Benne a személyes örök élet és a test föltámadása. Ez a világnak, a közvéleménynek egyáltalán nem magától értetődő. De ez az alapja a reményünknek, és ennek a hitünknek van reális történelmi igazsága. Na most ezt Benedek pápa nagyon nagy erővel tudta tanítani és képviselni. Természetesen az ő öröksége az tovább él az egyházban, mint ahogy a nagypápáknak a tanítása és öröksége is. Ha már a fiatalokról is beszélgettünk, melyik Benedek pápának melyik írása lenne az, amit a fiataloknak ajánlana? Hát természetesen mindegyik, de én visszatérek a Spe Salvihoz. Tehát a reményről szóló enciklikája talán, ami a leginkább elhatolhat hozzájuk, és amire leginkább szükség van. Most az is előnye volt, vagy erénye volt Benedek pápának, hogy a enciklikái viszonylag rövidek. Azért mondom, hogy viszonylag, mert a régi időkben a pápák jóval rövidebb dokumentumokat is kiadtak. De ha összehasonlítjuk akár II. János Pállal, akár Ferenc pápával, akkor azt látjuk, hogy Benedek pápának ezek a megnyilatkozásai valamivel rövidebbek, de rendkívül logikusak és áttekinthetőek. Önnek milyen kapcsolata volt Benedek pápával? Illetve Benedek pápának milyen kapcsolata volt a magyarokkal? Amikor pápaként először fogadott, hiszen a választás után erre hamar sor került, akkor ő maga hozta föl például a határon túli magyaroknak a helyzetét. Tehát nagy szeretettel és hozzáértéssel kísérte ennek az egész régiónak az életét, és nagy beleérzéssel. Tehát
Az az igazság, hogy én sajnáltam, hogy többször meghívtuk ugyan, de nem tudott eljönni Magyarországra, mert az is biztos egy nagyszerű találkozás lehetett volna. Ratzinger bíboros korunk egyik legnagyobb gondolkodója volt. Mennyire készült ő a pápaságra? Mit lehet tudni erről? Hát az, hogy készült volna rá, azt nem gondolnám. Különösen azért, mert amikor II. János Pál pápa meghalt, akkor Ratzinger bíboros már idestova 78 éves volt. Tehát amikor a konklávé előtt a bíborosok találkoznak egymással, egy konzisztóriumot tartanak, akkor valaki gratulált neki, mert akkor volt a 78. születésnapja. És ő úgy elmélázott, hogy 78, Istenem. Tehát ebből az látszik, hogy nem nagyon gondolta, hogy még ő szóba jöhet ilyen feladatra. A másik apró jel pedig az volt, hogy amikor megválasztották, utána azért ugye ráadták a fehér reverendát, abból mindig van készen néhány darab különböző méretekben, hogy nagyjából ráilljen arra, akit majd megválasztanak. És ahogy kilépett a Szentpéter Bazilika erkélyére és üdvözölte az egybegyűlt hívőket, ugye így fölcsúszott a reverenda ujja, és látszott, hogy alatta egy fekete pulóver van. Tehát nem a legnagyobb protokoll szerint egy, tudom én, fehér ing manzsetta gombbal látszott ki a reverenda alól, hanem ez a pulóver. Tehát valószínűleg nem ennek az üdvözlésnek a gesztusára készült aznap délután. Nem csak pápát veszítettünk el ebben az évben, hanem főegyházmegyénknek az egyik segédpüspöke is elhunyt, Cserháti Ferenc. Ön a püspök urat egészen a haláláig látogatta a kórházban, és ez mindig olyan szép emlék, hogy amikor elmeséli, hogy milyen hősiesen tűrte a szenvedéseit, a fájdalmakat, és az, hogy imádkozott új hivatásokért. Igen, tehát ő nagy hittel élte át életének az utolsó hónapjait, hiszen néhány hónap leforgása alatt végzett vele a betegség, egy nagyon gyors lefolyású rákot fedeztek fel nála, ami messze menően áttételes volt már, tehát legfeljebb enyhíteni tudtak bizonyos panaszokon, de meggyógyítani már nem tudták, ez nyilvánvaló volt. És sok fájdalma is volt neki. Ezeket felajánlott a papi hivatásokért, meg az egyházmegyéért. Igazi nagy szeretettel. És amikor arról volt szó, hogy mondjuk olyan erős fájdalomcsillapítást fogadjon el, ami a tudatát már teljesen kioltja, erre nem vállalkozott. Tehát ebben mintegy II. János Pál pápának a példáját követte. Nagyon érdekes és súlyos dolog a halál közeli helyzetekre gondolni, az emberi szenvedésre a halál küszöbén, és arra, hogy ki hogyan néz szembe ezzel a nagy kihívással, az életnek ezzel az utolsó vagy próbájával. Tehát ő biztos, hogy a hitnek és a szeretetnek a szemével nézte ezt a nagy lépést is. Egyetlen kívánsága volt, hogy abba a sírüregbe helyezzük az esztergomi kriptába, ahol boldoggá avatása előtt Boldog Meszlényi Zoltán segédpüspök nyugodott. Ezt a kívánságát örömmel teljesítettük. Viszont ebben az évben ön kapott két segédpüspököt is. Két fiatal papot. Igen, hát ez igaz, és ez nagyon örvendetes dolog. Ugye az egyik Martos Balázs rektor úr, aki a központi szeminárium rektora és újszövetségi szentírás tudós, a hittudományi karon tanít. A másik pedig közismert, mert az eukarisztikus kongresszusnak is a általános titkára volt, ugye Fábri Kornél atya. De mind a ketten azt hiszem, hogy nagyon lelki emberek, és ugyanakkor rendkívül nagy nemzetközi jártassággal rendelkeznek, és egy kiváló hitbeli képzettséggel. Tehát azt hiszem, hogy valóban sokat tehetnek a lelkekért és az egyházért itt a fővárosban is környékén. Ahogy ön beszél a két segédpüspökéről, most az jutott eszembe, hogy az idén szeptemberben Veszprémben voltak attárs, és ön tartott ott a megnyitón egy előadást azzal a címmel, hogy az egyház, mint a remény a világ számára. Milyen reményt
tud nyújtani az egyház a világ számára, illetve a főegyházmegyénk milyen reményt tud nyújtani a közösségünk számára. A főegyházmegyének ugyanaz a dolga, mint az egész világegyháznak. Nem lehet azt mondani, hogy az egyháznak van egy feladata, és nekünk meg valami más. Természetesen ugyanazt a reményt, amit Krisztus ad. Na most miben áll ez? Az örök üdvösségben, a személyes örök boldogságban, amire Isten hívja az embert. Igen ám, de egyrészt ezt nehéz elképzelni. Szem nem látta, fül nem hallotta, ugye emberi szív föl nem foghatja, amit Isten azoknak készített, akik szeretik őt, mondja Szent Pál. Tehát nehéz olyasmi után vágyódni, amiről nincs tapasztalatunk. Másrészt a földi életről meg van tapasztalatunk, és hát sokan szeretnének sokáig élni, meghosszabbítani az életet, persze mindenféle nyűg és szenvedés nélkül, ha lehet. Na most, de hát az emberi élet azért itt a földön véges. Hogy elképzeljük, hogy ez a földi életünk lenne végtelen, az sokak számára nem vonzó, sőt ijesztő. Ugye Simone de Beauvoir például eljátszik ezzel a gondolattal, és úgy találja, hogy az elég borzalmas dolog lehetne, ha valaki nem tudna meghalni itt a Földön. Tehát azt hiszem, hogy nagyon fontos az, hogy az egy másfajta élet, az a föltámadt Krisztus valóságának, az ő föltámadt testének az élete már, és mi oda vagyunk hivatottak, abba a hazába. Nem tudjuk elképzelni megfelelően, ez igaz. De Jézus mond valami nagyon érdekeset a tanítványainak. De azt mondja, hogy hát aki az ő tanítványai közé szegődik, és őt követi, az hát megkapja az örök életet, de már ezen a világon száz annyit, tehát a család, a vagyon és minden egyéb, amit elhagyott az ő kedvéért és Isten országa kedvéért, azt már itt a Földön bőségesen visszakapja. Na erre már föl tud figyelni a hétköznapi lelkű ember is, mert azt mondja, hogy lehet az. És kiderül, hogy a hitünk olyan közösség formáló erő, meg a keresztény szeretet annyira meg tudja nyitni az ember szívét, hogy közösségre tud lépni azokkal, akik rászorulnak, akik hasonló gondolkodásúak, és sok mindenki mással. Tehát gyakorlatilag közösséget teremt már itt a Földön egy nagyobb, átfogóbb közösségnek a reményében, ami vár minket a halálunk után. Az idén szeptemberben a Bodajki Kegyhely kisbazilika rangot kapott. Bíboros úr szerebrálta ott ugye a Szentmisét, és nagyon szép jelenet volt, amikor két idős ember oda ment önhöz, átadott egy csokor virágot, ugyanúgy, mint 75 évvel ezelőtt tették ezt meg kisgyerekként, csak akkor Mindszenti bíboros úrral. 75 év, az ugye egy jubileum év, mi magyarok szeretünk emlékezni, szeretjük a történelmi hőseinket, szeretjük Mindszenti József bíborost, és egy 75 év táblatából mit gondol, hogy milyen üzenete van, milyen üzenetet tud nekünk Mindszenti adni? Hát 75 évvel ezelőtt tartóztatták le őt, karácsony másnapján vitték el. Attól kezdve nem kormányozhatta az egyházmegyéjét, kivéve 4 napig 1956-ban, amikor itt ebben a házban, ami akkor félig romos volt, kezdte volna újra a működését, de hát aztán az amerikai követségre menekült, és megint csak nem tudta folytatni a főpásztori szolgálatát. Szóval Mindszenti bíboros biztos, hogy a bátorságnak, a áldozatvállalásnak nagy példája, a hazaszeretetnek és az egyház szeretetének is egy kiemelkedő hőse, ha tetszik. Tehát ebben az értelemben is igaz az, ami a boldoggáavatási eljárás során már hivatalosan is megfogalmazódott, hogy ő Isten tiszteletre méltó szolgája. Mindszenti az emlékirataiban olyan szépen él mindig a karácsonyokról, teljesen mindegy, hogy főpásztorként élte meg a börtönben, vagy az amerikai nagykövetségen, de mégis többször leírja azt, hogy a karácsony öröme. Ön hogy éli meg a karácsonyt? Hát a karácsonyt meg lehet élni külső és belső szinten, de az a jó, ha a kettő összekapcsolódik. Tehát számomra a
éjféli mise, a karácsonyi ünnepi mise az esztergomi székesegyházban, a pásztor játék az esztergomi szemináriumban, vagy akár a gyertyagyújtás itt a egyházmegyei központban, vagy a nyugdíjasokkal való ünneplés, vagy egy nappal később aztán a hallássérülteknek a karácsonya, vagy a vakoknak a karácsonya előtte. Tehát mindezek hozzátartoznak a teljes ünnepléshez, és mindegyikben úgy érzem, hogy hát ez az én karácsonyom. Szóval azt hiszem, hogy nem választom el, nem is tudnám elválasztani azt, hogy mi az, amit átérzek, és mi az, amit végigcsinálok. Tehát ez a kettő összetartozik. És az a dolgunk, hogy Jézust, aki eljött közénk, megjelenítsük új és új közegben, más és más csoportokban és közösségekben. Bíboros úr, milyen üzenetet tudna mondani azoknak, akik karácsonykor egyedül vannak, akik elveszítettek valakit, problémáik vannak, esetleg kórházakban vannak, tehát nem úgy alakult az életük 2023-ban, ahogy szerették volna. Annyit beszélgettünk ma a reményről. Hát elsősorban az, hogy látszólag vannak egyedül, valójában nincsenek egyedül. Éppen ezt jelenti a karácsony, hogy Isten az emberrel van, minden emberrel, az egész emberiséggel. Ő vállalta a sorsunkat, és akármilyen élethelyzetben Krisztus itt van a közelünkben, itt van velünk, és társulhatunk hozzá. Tehát még a szenvedéseinket is hozzá kapcsolhatjuk az ő szenvedéséhez. Nagyon emlékezetes számomra egy fiatalember, Dorogon, aki 21 néhány éves korában halt meg tüdőrákban. Azt mondta, a legnagyobb szenvedéseinek a pillanatában, hogy hát most Krisztussal együtt vagyok odaszögezve a keresztre. Elcsodálkoztam rajta, mert nem volt olyan nagyon vallásos, és mégis a szenvedés ezt a gondolatot keltette föl benne. Tehát én azt hiszem, hogy nincs olyan élethelyzet, amikor Isten ne lenne velünk. És ez mindenképpen bátorságot és reményt ad akkor is, hogyha látszólag egyedül vagyunk. Egyébként meg, ha csak tehetjük, akkor keressük ilyenkor mások társaságát. Látogassuk meg azokat az ismerőseinket, akikről úgy gondoljuk, hogy egyedül vannak, vagy nem tudnak elmenni már otthonról. Hívjuk meg azokat, akikről tudjuk, hogy szívesen ünneplik a karácsonyt közösségben. Szóval vegyük ki a részünket az ünnepségnek ebből a közösségi jellegéből is. Karácsonyi történetekben, karácsonyi filmekben szinte mindig központi téma, az egyik központi téma, hogy a karácsonyi kívánságok azok valóra válnak, hogyha valaki valamit nagyon szeretne és imádkozik valamiért, akkor az igenis valóra válik. Bíboros úr, mit kíván a világnak? Mit kíván a közösségének, a Főegyház megyének 2024-re? Hát a világnak elsősorban békét, mert arra most nagyon nagy szükség van, mindig, de most látjuk is, hogy mennyire. A Főegyház megyének pedig jó papokat, jó hitoktatókat, az, hogy újra erősödjön, elevenedjen a közösségi élet Egyház megyénk plébániáin is. És mindenkinek Istentől megáldott, kegyelemteljes karácsonyi ünnepeket kívánok.